köszöntünk mindenkit. Már elérkeztünk az utolsó adáshoz, az imádság, mint éles stílus ima a héti anyagból, az ifjúsági ima hét anyagából. És ez a téma egy nagyon, hiszem, hogy mindegyünk számára érdekes téma volt, amiről megtanulhattuk, hogy is tudunk egy szorosabb kapcsolatot kialakítani Istennel. De kitől is tudnánk a legjobban ezt megtanulni, hogyan is kell imádkozni, mint Jézustól. Jézus az ima embere volt, és ezt a témát szeretném, ha ma este átbeszélnénk. Szeretettel köszöntöm Balla Lóránt lelkipásztort. Köszönöm nagyon szépen a meghívást, sok szeretettel köszöntöm kedves nézőinket. És szeretettel köszöntöm újból Fölvári Dánielt, ő jelenleg mesterhallgató az Adventus Egyetemen. Nagyon sok szeretettel, örvendek a meghívásnak. Hát elég sok biblaszöveget találunk a tanulmányban is, de hiszem, hogy anélkül is, hogyha le lett volna írva a Szentírásban, elképzelhettük volna, hogy Jézus folyton kapcsolatot teremtett az Atyával. Van is egy alapszövegünk, amit a Lukács evangéliumnak 6. fejezet 12. versében olvashatunk. Hogyan szól, Dániel, felolvasnád? Lukács evangélium a 6. fejezet 12. vers, a következőképpen szól, azt mondja: és lőn azokban a napokban kimenni a hegyre, imádkozni, és az éjszakát az Istenhez való imádkozásban tölti el. Hát mielőtt belemennénk és elemeznénk ezt a szöveget is, és egyéb szövegeket, menjünk el egy kicsit a képzeletvilágban, hogyha bármelyik napjához csatlakozhatnánk Jézushoz, vagy valamelyik eseményhez. Tudnánk mondani egyet, amiket úgy kiválasztanánk, hogy ott legyünk, hogy lássuk, hogy is történt. Hogy... 2000 évvel rá, ha megnézed Jézus Krisztusnak a munkafüzetjét, vagy a napi rendjét, akkor rádöbbensz arra, hogy amit az ihletett profétanő is mond, hogy senkinek az életében nem volt annyi munka, és senkinek nem volt annyi felelősség, mint a Jézus életében. Mégis Ellen White azt mondja, hogy mégis hányszor találjuk őt imádkozni. Tehát zsúfolt napi programja volt, rengeteg felelősség, csodákat tett, prédikált, gyógyított, tehát nagyon zsúfolt programja, és a zsúfolt programra mi a kulcs, mi a megoldás, ezt nem csak Jézus tette így, hanem nagyon sok reformátor, ott van Luther például, akkor, amikor nagyon zsúfolt programjuk volt, akkor Jézus megkapta a megoldást. Egész éjszaka imádkozott. Ha nagyon zsúfolt a programod, nem többet kell aludni, hanem sokkal kevesebbet kell aludni, és többet kell imádkozni. Persze, hogy vannak a kérdéseddel kapcsolatosan, vannak olyan momentumok, amelyeket én kiválasztanák, és van néhány kedvencem a Jézus ima életéből. Például az egyik legszebb momentum az az, amikor megkeresztelkedik, különösképpen felkészül a keresztségre, de amikor kijön a vízből, akkor leborul és elkezd imádkozni, a folyóparton imádkozik, és úgy tűnik, mintha az Úr Jézus a mennybe lát, igaz, elkezdődik egy párbeszéd, ez az én szerelmes fiam, akiben én gyönyörködöm, és visszatérve Ellen Whitehoz, Ellen White azt mondja, hogy az angyalok soha, de soha nem hallottak egy ilyen szép imát. Tehát nincs lejegyezve az a részletes imádság, vagy az a beszélgetés, amit Jézus folytat az Atyával, de keresztségekkor életének az egyik legfontosabb pillanatában imádkozik. Szerettem volna ott lenni, bevallom, ezt meghallgatni, ezt az imádkozást, ezt az imát. Ugyanakkor, amikor kiválaszt a 12-t, ez egy másik alkalom. Tehát a 12 kiválasztása előtt vére vonul a telvészetbe, imádkozik, és bölcsességet kér az Atyától, hogy kiket válasszon ki. Nem egyszer találjuk meg az evangéliumban azt a lejegyzést, hogy imádkozik a tanítványaiért. Simon, Simon, íme a sátán kikért titeket, hogy megrostáljon, mint a búzát, de én imádkoztam érted, hogy el ne fogyatkozzék a hited, azért, ha majd megtérsz, erősítsd a testvéreidet. Egy másik pillanat, amikor azt nem hagytam volna ki, és szeretném magam oda teleportálni, ha lehetne, az a megdicsőlés hegyén. Tehát a megdicsőlés hegyén egy olyan fantasztikus momentum, amikor
imádkozik, és arca átváltozik, megváltozik, fénylik dicsőségtől. Ez is az imádkozásnak az egyik különleges momentum az életéből. És van még 2 momentum, amit én úgy hamar összeszedtem az evangéliumokból, ami egyedi. Ez az egyik a Getsemáné kertjében, amikor a többiek alusznak, belealszanak, mert fáradtak, Jézus Krisztus pedig imádkozik. És ez az ima, ez különleges, ez készítette fel őt a Golgotai keresztre, talán majd a műsor ide alatt kitérünk erre. És a legutolsó, maga a halála előtt az ellenségeiért imádkozik, és az Atya kezébe teszi le az életét. Tehát nincs olyan jelentős pillanat Jézus életében, amit ne jellemezte volna ima élet. De ezeket a legfontosabbakat próbáltam úgy kihangsúlyozni. Én szerettem volna ezek környékében, közelében ott lenni. És 2000 év távlatában én is tanítványokkal együtt megfogalmazom azt a kérést, hogy tanítson meg az Úr Jézus úgy imádkozni, ahogy ő imádkozott. Dániel? Hát ha választani kellene, és tudnák még választani egyszer, hogy ott legyek Jézus Krisztussal, akkor lehet, hogy azt választanám, hogy a tanítványok helyében legyek, amikor megvendégeli az 5000 férfiút. Mikor azt mondja nekik, ültessétek le őket, és adjatok nekik enni, erre fel a tanítványok mit felelnek? Miből? Honnan? És Jézus azt mondja, mi van? Azt mondja, itt van 2 kenyér, és 5 kenyér és 2 hal. És nagyon érdekes az, ahogyan Jézus azt mondja, hozzátok ide. És a Lukács evangélium a 9. fejezet feljegyzi ezt a történetet, és a 13. verset megemlíteném, amelyben azt mondja, hogy nincs nekünk több 5 kenyérünknél és 2 halunknál, hanem ha elmegyünk és mi veszünk. És azt mondja Jézus, ültessétek le őket, és a 16. versben minek után pedig vette az 5 kenyeret és a 2 halat, a mennybe emelvén szemeit, megáldta azokat és megszegi. Nagyon érdekes az, hogy Krisztus imádkozik azért, amit elégbe tesz azoknak az embereknek. Kéri az Atyától azt, hogy ha lehetséges, szaporítsa meg ezt, és adjon nekik ennivalót. És ha egy más alkalomra gondolok, akkor az a Getsemáni kert lenne, és elképzeltem többször magamat abban a helyzetben, hogy vajon mit tettem volna én? Ugyanúgy, mint a tanítványok elaludtam volna, vagy képes lettem volna Krisztussal együtt várni azokban a nehéz pillanatokban. Ez a 2 alkalom úgy megragad engem, és szerettem volna Krisztussal lenni, és hallgatni azt, ahogyan ő imádkozik, látni azt a csodát, amelyet tett ottan az 5000 férfi előtt, és látni azt a csodát, amelyet utoljára a Getsemáni kertben, és azután a Golgotai kereszten tett. Hát igen, hiszem, hogy egyedüli élmény lenne az, hogy Jézussal találkozni, és ott lenni vele, és látni, hogy él, de milyen jó, hogy megvan a reményünk, hogy ott lehetünk egy örökké valóságon a közelében, és remélem, hogy ez a vágy mindig szívében ott van. Több Biblia szöveg említi, ahogy említettünk, már egy párat meg is említettetek, hogy Jézusnak az ima szokáséről. Kiemelném a Máté evangéliumnak 14. fejezetnek a 23. versétől, mondja, hogy miután elbocsátotta a sokaságot, felment a helyre, hogy magányosan imádkozzék, amikor beesteledett, egyedül volt ott, valamint a Márk evangéliumnak az első fejezet 35. versében azt olvasjuk, hogy kora reggel még szürkületben fölkelt, kiment, egy puszta helyre ment, ahol imádkozott. Ezek az igék mit mondanak Jézusról? Látjuk, hogy szokása volt, tehát hogy kimenjen imádkozni, de lehet ez nekünk is példa, vagy hogy érezzük, és még egy kérdés, hogy miért van szükségünk, hogyha Jézusnak szüksége volt, vajon nekünk is ennyire szükségünk van? Jézus Krisztus földi élete tele volt kihívásokkal, tele volt kísértésekkel, sokkal intenzívebben volt megkísértve, mint ahogy mi vagyunk megkísértve. Nagyobb kihívások, nagyobb támadások, a gonosz mindent bevetett, hogy valahogy megakadályozza a munkáját. Ő ezt nagyon jól tudta, ezért készül fel munkálatára, tevékenységére böjtel és imádkozással, azért mert szükség volt, hogy az imádkozást valahogy megerősítse egy erődítménnyel, amit böjtnek nevezünk,
Ezek lelki gyakorlatok, az imádság és a bőjt is. Ezeket, hogyha párosítod, csodára vagy képes, ezt ő gyakorolja. Na most azzal kapcsolatosan, hogy hogyan gyakorolja, szerintem ez normatív számunkra. Mert nem egy egyszerű emberről beszélünk itt, hanem Isten emberről beszélünk. Egy olyan valakiről, aki legjobban tudja, hogy mit jelent az Atya, mert legközelebb áll az Atyához, és legjobban tudja, hogy mit jelent reggel 4 órakor szóljon az ébresztő órád. Tehát ha valaki a mennyországban most tudja, mit jelent 4 órakor szóljon az ébresztő órád, az csak is Jézus Krisztus. Azok nem az angyalok, nem az Atya és nem a Szentlélek. Tehát ő ezt megtapasztalta. Na most hogyan próbálja ő az emberit az Istenivel összeolvasztani? Pontosan az imádkozásban bontakozik ki. És az emberi szokásokban bontakozik ki, hogy tudta, hogy mennyivel zsúfoltabb és nehezebb a napi programja, annál korábban kell fölébredni. De ezt nem csak Jézus gyakorolja így. Ha megnézed a legnagyobb menedzsereket, csak az egyiket említsem meg, ott van Tim Cook, például az Apple CEO-ja. Hát Tim Cook, kérem szépen, reggel fél órakor, minden reggel fél órakor küldi ki az első e-mailjét az alkalmazottaknak. Az emberek felfedezték, hogyha korán kezdesz dolgozni, akkor a leadership területén előre haladsz, fejlődsz, növekedsz, a céged is növekszik. Na ez így van lelkitéren is a hitélettel. Minél korábban kezdesz imádkozni, ha ezt a lelki gyakorlatot elsajátítod az Úr Jézustól, annál sikeresebb lesz a napod. Nagyon érdekes, hogy abban a Biblia részben, amit említettél a Máté 14. fejezetében, 23. versben, van 2 motívumja Krisztusnak, amiért imádkozik. Egyrészt imádkozik azért, hogy azt, amiért eljött, azt a feladatot be tudja teljesíteni úgy, ahogy azt az Atya elrendelte, és egy másrészt imádkozik a tanítványokért. Azt mondja a Szentírás, és amint elbocsátta a sokasságot, felmenni a hegyre, magánosan imádkozik, mikor pedig beesteledik, egyedül valót. És ez azt jelenti, hogy este és reggel Krisztus ugyanott lássuk imádkozni. Mert a következő szöveg, amit említeni fogunk, az ugyanarról beszél, hogy Krisztus reggel már ott volt és imádkozott. Úgy fejezte be a napot, úgy kezdte a napot, hogy az Atyával kapcsolatban került. Ezért napközben nem voltak neki meglepetései, mert megbeszélte a munkaprogramját Istennel. Igen. Lényegében erről szól a mi életünk is, hogy nem érhetnek nagy meglepetések a napközben, hogyha te a munkatervedet lefekteted reggel, nem kérem azt, hogy 4 órakor, de kérhetném azt, hogy 6 órakor megbeszéld Istennel a napi munkatervedet, és este jelentést adsz. Ezt az esti imádságban jelentést adsz, hogy lényegében ezt terveztük be, ezt értük el. Na, János evangélium 17. fejezetét, hogyha elolvassátok, ottan majd meglátjátok, hogy az egyik legszebb imádságában azt mondja, hogy a feladatot, a munkát, amit rám bíztál, tehát a munkatervet, amit mi megbeszéltünk világ megalapítása előtt, megbeszéltünk minden reggel, minden este, azt a munkát, amit rám bíztál, én befejeztem. És ez lényegében az imádságnak a szépsége, hogy beszélgetsz, természetesen párbeszédet folytatsz Istennel. Elmondod a gondjaidat, elmondod a problémáidat, a kihívásaidat, és vegyél annyi erőfeszítést, hogy ott maradj még a térdeden néhány másodpercet, hogy megvárd, hogy Isten rápecsételjen, és azt mondja, igen, én is egyetértek ezzel a munkatervvel. És este majd megbeszéljük, hogyha célba értél, vagy nem. Ez egy ilyen baráti beszélgetés, ez az imádságnak a lényege. És Ellen White elmondja ehhez a részhez kapcsolódva, hogy Krisztus órákon át kapcsolatban volt Krisztussal. Az Atyával, bocsánat. Nem csak egy pár percig állt meg, nem csak egy pár pillanatig mondta el azt a gyors imáját, hanem egy valódi baráti kapcsolat, beszélgetés volt az Atyával, voltak ezek a pillanatok. Nem tudom, ha össze tudnám
hasonlítani a mi imádságainkkal Krisztus imáját. Mert a mi imáink általában sokkal rövidebbek, sokkal gyorsabbak, mert ugye nincs időnk, általában ez a legnagyobb probléma. Krisztusnak, akinek annyi dolga volt, ha mondhatom úgy, hogy sokkal több, mint nekünk, mégis volt ideje megállni reggel, este, és elbeszélgetni az atyával. Nekünk sajnos lehet, hogy sokszor nincs meg ez az időnk. Hadd adjak egy egyszerű példát ide. Vannak olyan emberek az életemben, akivel úgy elbeszélgetek 2 órát, hogy észre sem veszem, hogy eltelik 2 óra. De őszinte leszek, sebezhetővé válok. És vannak olyan emberek, akikkel ha 2 percet beszélgetek, mintha egy örökkévalóságnak tűnik. Na, ilyen az ima életünk. Ilyen az ima életünk, tehát hogyha jó barátja vagy az atyának, az Úr Jézusnak, a Szentléleknek, 2 órát úgy elbeszélgetsz vele, hogy meg sem érezted. Úgy eltelt. Hogyha nem vagy hozzászokva ehhez a lelki gyakorlathoz, akkor a 2 perc is kinnak tűnik, tusakodásnak tűnik, vergődésnek tűnik, hogy jaj, na most kényszerítsem már magamat rá, hogy valahogy én is mondjak neki valamit. De igen, nagyon köszönöm, hogy bemutattátok, hogy tényleg Jézusnak a órákat, hogy mondtad, hogy ez volt a szokás, hogy órákat imádkozott, de egy másik terület, amire szeretném, hogyha rátérnénk, Jézus, mikor a templomot látta, úgy nevezte, hogy az imádság háza. Vajon ma, ha eljön a gyülekezetünkbe, vagy a gyülekezeteinkbe, akkor vajon minek nevezni azt szerintetek? Hű, ez egy nagyon kényes kérdés, és elmondom, miért kényes. Ha neki fogsz felborítani az asztalokat a templomba, akkor lehet egyesek kiverik a biztosítékot, és azt mondják, hogy mit csinálsz, próbálsz nagy takarítást végezni. Azonban néha-néha valaki be kell vállalja azt, hogy ostorfon, és kezdi elverni mások hátán a port, mert szükség van nagy takarításra. Szükség van nagy takarításra azért, mert a történelem bizonyítja azt, hogy a hagyományok, a társadalmi változtatások, lásd most a posztmodern hozzáállást, mindig port hagy, vastag porréteget hagy a lelki gyakorlatokra. Porréteg van a böjtön, porréteg van az imádságon, porréteg van a prédikáláson, a szegények megsegítésén. Azért, mert a történelem bizonyítja, hogy az évek pora ráhelyezedik ezekre a lelki gyakorlatokra. És akkor néha-néha ezt tette Luther vagy Calvin, jött és azt mondta, gyere sepregessünk egy kicsit. Nagy takarítást, egy kicsit az imádságról is, egy kicsit a prédikálásról, a katolikus hagyományokat egy kicsit a port töröljük le róla. Nemrég jártam Genfbe, ott, ahol Calvin tanított, és feltettem magamba azt a kérdést, hogy ez az ember hiába halt meg, mártír halált, mert ami történik most ott, milyen reklámok vannak abban az iskolában, ahol ő tanított, csak néztem azokat a reklámokat, és azt mondtam, hogy az lehetetlen, lehetetlen. Tehát ilyenkor kell gyere, és port töröljél, és hangsúlyozom azt is, hogy néha-néha az adventista egyházba is port kell törölni, főleg akkor, amikor az imádkozást elhanyagolják. Több helyen látom azt, hogy ima órákat úgy kihagynak a programból, vagy ha lehet, leszűkítenek és lerövidítenek, azért, hogy a prédikálásnak több idő maradjon. Na most sehol az evangéliumokban nem fogjátok megkapni azt, hogy a tanítványok azt mondták, hogy legalább egyszer az Úr Jézusnak, hogy légy szíves, taníts meg bennünket is olyan jól prédikálni. Sehol ilyen nincs. Azonban rádöbbentek arra, hogy Jézus erőforrása az imádkozásban van, és azt mondta, mi is úgy akarunk imádkozni, ahogy te imádkozz. Ezért is van a mintaimádság a Bibliában, a mi atyánk, igaz, mert akart rájuk hagyni egy olyan imádságot, amit lehet elsajátítani, de lehet adaptálni is különböző élethelyzetekre. Na, az ima élettel kapcsolatosan itt portörölnék, és azt mondanám, hogy többet kellene imádkozni, mert tényleg a ház az az imádkozásnak a háza. De
nem csak a templom az imádkozásnak a háza. Lehet az én házam is otthon. Lehet a barátaimnak, a szomszédaimnak, a rokonaimnak, a nem adventistáknak a háza. Nemrég jártam Írországban egy ír lelkésszel, elmentünk Glow szórólapokat osztogatni. Hadd mondjam el, hogy életemnek egyik legszebb tapasztalatait éltem meg ott. Nagyon szekuláris ország, belépett, osztogatta a Glow szórólapokat, csak a kiárusítóhoz közeledett, ugye a vállára tette a kezét, és azt mondja, 2 mondatban szeretnék önért imádkozni. Persze. Voltak, akik könyvbe lábadt szemekkel voltak, hogy ilyesmi életemben nem történt meg velem, hogy valaki imádkozzon érettem. Tehát ez az imádkozás háza. Bemész egy üzletbe, van annyi bátorságod és hited, és azt mondod, hogy hoztam neked egy CD-t, hoztam neked egy Glow szórólapot, egy könyvet, mondhatnák 2 gondolatot érted, és nem prédikálsz ott neki, hanem egy áldást kérsz rá. Ezek imádkozás házai. Nem csak a templom az imádkozás háza, de annál inkább nagy takarítást kell végezni a templomokban is. Mondhatnám azt is, hogy ottan, ahol van Isten jelenléte, ottan van már egy imádságház is. Mert valójában a Krisztussal való kapcsolat, az már egyben az Atyával való kapcsolat is, és valójában az imádságház az a hely, ahol elbeszélgetsz Krisztussal, ahol elbeszélgetsz úgy, ahogy említettük, a legjobb barátoddal, mert az ima az nem más, mint egy minőségi idő a legjobb barátoddal. Az a ház kell legyen az imádságháza, ahol a betegek meggyógyulnak, ahol a sánták újból tudnak járni, ahol a némák újból tudnak beszélni. Egy olyan hely kell legyen, ahol mindenki számára primitív, ahol mindenki számára mindenki nagyon jól van fogadva, és ahol mindenkinek a gondolkozásmódja Krisztus felé van fordítva. Igen, köszönöm szépen. Hát én is ezt veszem észre, hogy sajnos az ima, mint a kevesebb lenne sokkal, mint hogy volt, és nem vágynak az emberek, mint kell könyörögni, nem? Kevés ima, kevés erő, sok ima, nagy erő, és sokkal több erő. Itt van a kulcs, és ezt csak haladók tudják elmondani. A kezdők még tapogatóznak ezen a területen, de vannak olyan zsenik, úgy imazsenik, akik azt mondják, hogy én ezt már rég gyakorlom, nekem van tapasztalatom, és lehet az ilyen emberekkel többet el kellene beszélgetni. Annyira meglátszik egy emberen, aki prédikál, hogy van ima élete, vagy nincs ima élete. Annyira meglátszik egy emberen, aki betegeket látogat, igaz, hogy van ima élete, vagy nincs ima élete. Annyira látszik a párbeszédben, hogyha egy emberrel elbeszélgetsz, hogy mennyit beszélget Istennel, milyen kapcsolata van Istennel. Egy beszélgetés révén azonnal ráérzel, hogy ez egy felületes hívő ember, vagy ez egy megalapozott ima embere, aki az imádság által átalakult. Mert lényegében nem a prédikáció alakítja át az embereket. Nem a prédikáció. Nem is a teológia alakítja át, hanem a kopott nadrág a térdeiden. Az alakít át. Krisztus. Igen. Igen, hát szeretném valamit. Van Charles Spurgeonnak egy nagyon érdekes mondatja, valójában 2, amelyik így szól: senki arcába ne nézz, míg nem láttad Isten arcát, és ne beszélj senkivel, míg nem beszéltél a magasságossal. Valójában mit mond el itten? Azért, hogy egy jó kapcsolatot tudjon lenni a melletted levővel, azért neked jó kapcsolatod kell legyen egyszer Istennel. Ne próbálj jó kapcsolatot teremteni embertársaddal azelőtt, hogy kapcsolatot teremtettél volna Istennel. Ez a kulcs, ahogy említettük. A kopott térdek a kulcs. Igen, és Jézus mit mondott nekünk például Máté evangéliumának 7. fejezet 7. versében, hogy kérjetek és adatik nektek, keresetek és találtok, zörgesetek és megnyitatik néktek. Tehát maga Jézus mondja ezt, és mint egy jó tanács.
ebből jöhet a kérdés, hogy hogyha Jézus látta ezt, hogy ez egy szükségünk, és érezte is, hogy nem merünk kérni szerintem, nem merünk keresni, nem merünk zörgetni. Mennyire lenne szükség, hogy tényleg, hogy imában forduljunk Istenhez, mert ahogy említettétek, a nagy emberek használják az imát, és látjuk, hogy minden ébredés így indult, hogy imával. Mennyire szükséges szerintetek nekünk, hogy keressük azt, hogy közeledjünk Istenhez? Létfontosságú, ez olyan, mint az oxigén. Tehát ha akarsz mennyei levegőt és nem szmogot, akkor imádkozol. Enélkül nincs hitélet. Vannak az ima meghallgatásnak akadályai, és azok közé sorolnám például azt, hogy nem hittel, nem megfelelő bizonyossággal, hitbizonyossággal közelítjük meg, kételkedve közelítjük meg az Istent. Ugyanakkor egy másik akadály, hogy rengeteg bűn van az életünkben. Bűneitek emelnek válaszfalat közém is köztetek, mondja a Szentírás. Rengeteg bálvány van az életünkben, ezért nem tudunk sokat imádkozni, és ezért nem kapunk sok választ. Sőt, az Új Szövetségben még azt is mondja, hogy ha férfiak nem bánnak szépen a feleségeikkel, akkor sem kapnak választ az imáikra. Tehát az ima nagyon összefügg a gyakorlati élettel. Hiába imádkozol te órákat, hogyha a gyakorlati életben ez nem látszik meg. Tehát az feltétlenül meglátszik, meg kell, hogy látszódjon a gyakorlati életedben. Sokat imádkozol, rengeteg bálványt kiszabsz az életedből. Már nincs annyi bűn az életedben. Én nem mondom, hogy szent leszel, de fejlődsz. Ez egy folyamatos fejlődés. És az imádságnak ez a szerepe, hogy megtisztítsa a lelki szmogot, és mennyei oxigént hozzon az életbe. Igen, hát látjuk, hogy tehát az, amit teszünk, az befolyásolja a mi ima minőségünket, ahogy imádkozunk. Tehát hogyha rosszba vagy mondjuk a feleségeddel, akkor nem is jön, nem, hogy imában fordulj. És sok minden hatással van a mi ima életünkre. Hát, hogyha még szeretne ezt hozzászólni, de esetleg próbáljunk egy gyakorlati tanácsot adni, hogy hogyan lehet, hogy őrizkedjünk attól, hogy ne váljon a mi imánk monotonná, vagy ne legyenek üres szavak, ahogy említetted, hogy megérzik az emberek, hogyha csak üres szavakat mondunk. Hogyan tudnánk tanácsolni, hogyha valaki úgy érzi, hogy hát imádkozik, de monotonná válik, minden reggel imádkozik, de nem marad meg semmi a gondolatai. Nagyon sok imaórai prédikációt tartottam eddig az életemben. Megfigyeltem, hogy imaórán hányan és hogyan imádkoznak. Egy utóbbi tapasztalatom arról számol be, hogy több rövid ima dinamikus, rövid és élő ima, és azután jön egy valaki, és tart egy hosszú prédikációt az imában, még egyszer megismételi az egész prédikációt, és azután várod, hogy még valaki folytassa, és jöjjön, és imádkozom. Megszakadt az egész. Senki. Megunták, vége, a lelkület elment. Nagyon kell vigyázni erre. Milyen éneket választasz imaóra előtt, imaóra után, igaz, prédikáció után? Hadd térjek vissza az írországi tapasztalatomra. Ez a lelkész, akivel voltam szórólapokat osztogatni, minden napi programját úgy kezdtük együtt, 1 órát imádkoztunk, és azt mondtam, te 1 órát mit tudunk imádkozni? Pedig lelkész révén 1 órát kellene tudjál imádkozni, nem? Leborultunk, és azt mondja, most nagyon röviden köszönjük meg Istennek mindent, amit adott nekünk. És voltunk 4-5 a csoportba. Nagyon jó, most énekelünk egy verszakot, azt mondja, ebből az énekből. Én úgy térden. Énekeltünk egy verszakot, azt mondja, most kellene kérni, amit akarunk a Jóistentől. Kértünk megint az összesen. Azután megnyitotta a Bibliát, azt mondja, olvassuk el a 23. Zsoltárt. Elolvastuk a 23. Zsoltárt, azt most megint imádkozunk. Most imádkozunk a betegekért. Úgy eltelt, fiúk,
az 1 óra, hogy meg sem éreztem. Tehát kreatív ötletekkel, leleményessé kell tenni az ima alkalmakat. Ne kössük sémához, sablonhoz az imádkozást. Szabadítsuk fel az imádkozást a bilincsekből, és próbáljunk természetesek lenni, olyan természetesek, mint amilyen az én 9 éves lányom, aki amikor az este elindultunk Marosvásárhelyről, azért imádkozott, hogy parkolót kapjak Bukarestbe, és amikor megjöttem, éjjel 3 órakor parkolót találtam. Ennyi az imádkozás. Hogy elmondod Istennek, nekem parkolóra van szükségem. Te majd oldjad meg. Nekem most erre az összegre van szükségem. Most bármilyen betegség, erre van szükségem. Egy gyereki, őszinte, természetes hit, mi ezt felejtettük el, elfelejtettünk gyerekek lenni. Néha banálisnak tűnik. Persze, persze. Igen. És van, hogy természetesnek vesszük, de van, hogy Isten elvárja tőlünk, nem, hogy számítsunk rá, hogy kérjük. Dániel, meg szeretném valamit elhozni? Én, ahogy még elmondtam más alkalmakkor is, egy olyan imaformát láttam valakinél, amely engem megfogott. Le szokja írni az imáját. Igen, épp a kollégám. Igen. Igen. Engem is meglepett, én Németországban fedeztem fel ezt, hogy igen, régebb láttam azt, és többször elbeszélgettem vele, és épp ezen a héten egy nap a könyvtárban voltam, és hátam mögött ült, egyszer visszafordultam, kérdeztem, mikor szüneteltem, mit csinálsz? Imádkozok. És kérdi, nem tud megmondani hány óra, és mondom, ennyi az óra, azt mondja, már 2 órája imádkozok, hogy eltelt az időt. És írásban észre se veszed, elmond mindent Krisztusnak, mert valójában az ima az, hogy baráti kapcsolat Krisztussal, és lehet, hogy azért is félünk néha ilyen banális dolgokat kérni, mert nem úgy nézünk Krisztusra, mint egy barátra. És ha úgy nézünk Krisztusra, akkor lehet, hogy merészelnünk tőle kérni parkolót is, vagy merészelnünk tőle kérni pontos dolgokat, mire van szükség, nem ilyen nagyon generális dolgokat, amiket mindenki kér. Az ima életben az a problémánk, hogy megtanultuk a családba átvettünk kifejezési sablonokat. És ezek berögzöttek. Na, ezek az ima életnek a bilincsei, ezeket valahogy kellene lerázni, és el kellene kezdeni beszélgetni természetesen Istennel. Úgy, ahogy a feleségeddel, vagy a férjeddel beszélsz, vagy a gyerekeiddel beszélsz. Nézd meg a Zsoltáríró. Tehát a Zsoltáríró van, amikor vitatkozik Istennel. Tehát úgy nézed, hogy most ebből tényleg veszekedés lesz. De annyira fel van tűzölve, és tudja, mit akar, és annyira inszisztál, addig el nem engedi az Istent, ameddig nem kapja meg a választ. Na, erre a fajta imádságra is nagy szükségünk van. Ott állsz térjen addig, ameddig válaszol. És még egy dolog, amire gondolom, hogy néha az ima pozíciók is lehetnek azok, amelyek a Biblia az nagyon tágas ilyen tekintetben. Tehát csak mi vagyunk leragadva azon, hogy csak leborulva, csak fölállva, a Bibliában kapsz felemelt kezekkel való elmondott imádságot, igaz? Tehát nincs olyan élethelyzet és nincsen olyan testtartás, amiben ne lehetne imádkozni. Így van. Igen, és ami még, hogy mesélted a kollégám, hogy tényleg leírja az imáit, arra is gondoltam, hogy úgy, ha leírod, vissza tudod olvasni, és látod, hogy na most ezt az imát meghallgatta Isten, és mert lehet, hogy elmondjuk, és elfelejtjük. Úgy meg lehetőséget adunk. Hát eljutottunk a végéhez, de valahogy még egyszer valahogy próbáljuk gyakorlatilag bemutatni, hogy hogyan válhat tényleg a legjobb baráttál való értékes találkozásra az imádság. Hogyan alakulhat a mi ima életünk úgy, hogy tényleg úgy érezzük, ahogy mondtad, Lorent, az elején, hogy 2 órát beszélsz, és nem is tűnik, hogy eltel. Vagy ahogy a kollégámat is említettük, hogy már 2 órája imádkozott, és nem is tudta, hogy annyi idő eltelt. Az egésznek a titka az a fejlődés. A fejlődés, a kitartás, a bátorság és a növekedés. Minden fiatalnak szüksége van sok bátorságra,
Általában sosem voltam olyan bátor, mint fiatal koromban. Tehát a fiataloknak megvan ez a bátorságuk, ez az energiájuk. Ezt a bátorságot, hogyha beviszik az ima életükbe, akkor az ima élet merész és bátor lesz. Mernek kérni sokkal többet. A bátorság mellé még kell egy gyógyszer, amit én perseverenciának vagy kitartásnak nevezem, mert itt akadunk fenn a legtöbben. Lehet, hogy elkezdik azt, hogy 30 percet imádkoznak, és na jó, ma reggel többet aludtam, lesz belőle 15 perc, hónap reggel lesz belőle 5 perc. Nem. Szükség van egy konkrét programra, hogy bátran és kitartóan én emellett megmaradok, és bármit történne, ebből nem engedek egy millimétert sem. A bátorsága megvan az ifjaknak, de a kitartás ott ingadozik és sántikál, azért, mert a kitartást a körülmények befolyásolják. És az ima életnek a legnagyobb ellensége az a körülmények befolyásolása. Hogy ha jól megy dolgod, megvan mindened, fizetésed, mindened, akkor azt mondja, minek az Isten? Minek az Isten? Akkor kell az Isten, amikor bajban vagy. Na, ez körülményi hőmérő. Ez hőmérő. Amilyen a hőmérő, olyan a te lelki életed. Ilyen. Most az a kérdés, hogy te hőmérő vagy termosztát vagy. Mert hogyha termosztát vagy, akkor te szabályozod a körülményeket. De hogyha hőmérő vagy, akkor átveszed a kinti kultúrának a befolyását, és vége. Daniel, utolsó gondolat. Gondolom, hogy szükség van arra, hogy az ima az egy szokássá váljon a mi életünkben. Akkor, amikor az ima szokás a mi életünkben, úgy, ahogy gondolom Krisztus életében is, és több más bibliai személy életében szokás volt az ima, az teljesen látható volt elsődlegesen, látható volt az életben, a mindennapi életben, és minden egyes téren, az életnek minden egyes térén látható az, hogy az ima ott van és első helyet foglal el az életedben. A szokással kapcsolatosan hirtelen eszembe jut az, megjelent az imaheti anyagotokban is, hogy Ellen White minek nevezi az imádkozást, beleolvastam, az a lélegzetvétele. Na most nem tudom, hogyha szoktátok-e megszámolni, hányszor lélegeztek. Lehet, hogy megpróbálhatjátok. Egy nap körülbelül 17 000. De ha van kedvetek, le is ellenőrizhetitek. Úgyhogy olyan kellene legyen, mint a lélegzési szokás. Igaz. És nem tudom, ha volt néha olyan kísértésetek, hogy azt mondjátok, hát én most meguntam, most már nem lélegzek, nekem most már nincs kedvem lélegezni. Ha próbáltatok egy ilyen rizikófaktort bevállalni. De szerintem senkinek nincs erre bátorsága. Habár sokszor vagyok, most szeretettel mondom, remélem nem sértek meg senkit, fiatalok körében állunk, és kiírez indítást az imádkozásra, és vársz. Hát én most nem érzek ihletést, hogy imádkozzak. Vagy elmegy a presbiter a gyülekezetbe, és azt mondja, légy szíves, gyere, vezesd le, gyere, mondj egy imát. Most nem érzek ihletést. Ez úgy van, mintha azt mondanád, hogy nekem most nincs kedvem lélegezni, most nem érzek ihletést a lélegzésre. Nem? Ki kockáztatja ezt meg? Vagy vannak olyanok, és azt mondják, hogy hát én megbotránkoztam nekem, én most nem tudok imádkozni. Hát te, amikor megbotránkoztál, akkor neked több mennyei levegőre van szükséged, nem kevesebbre. Igaz? Tehát így van. Életveszélyes. Most mögöttünk van a Covid. Tehát a Covid helyzetben azt nézték, hogy na most lélegzik, vagy nem lélegzik, igaz? De ez így van az ima élettel is. Lélegzel, élsz, nem lélegzel, meghaltál. Ez az ima élet. Ki lehet próbálni, hogy mennyit bírja az ember csak az, hogy lefogja a levegőjét, a víz alatt, az életveszélyes. Igen. Életveszélyes, igen. Hát köszönöm nagyon szépen a hozzászólásokat, hiszem, hogy mindannyian, akik hallgatták, és akik fogják hallgatni ezentúl, hiszem, hogy áldásosnak fogják gondolni, és remélem, hogy gyakorlatba is rakják mindazt, amit tanultunk. Köszönöm szépen, hogy jelen voltatok. Köszönjük a meghívást. Isten tegye áldotta ima életünket mindannyiunknak. Kedves néző, elérkeztünk az utolsó
megbeszéléshez ebből az imaheti anyagból, amely remélem buzdít téged arra, hogy minél többször fordulj térdre, vagy ahogy vagy abban a helyzetben, fordulj Istenhez, nem muszáj térdre borulj, hogyha olyan helyzetben vagy, hanem keresd azt, hogy a gondolataidban elsősorban Isten tegyed, ő legyen a te prioritásod. Szeretném, hogy ezek a beszélgetések ne csak egy emlék maradjanak, hanem maradjanak meg azok a gondolatok, amik mindegyinkat megfogtak, és ezeket tegyük gyakorlatba is. Én Tálas Norbert voltam, és utoljára szeretném, ha az utolsó adással meghallgatnánk az Echo Quartet Tudom, az Úrnak terve van velem című számot. Hiszem, hogy mindannyiunkkal terve van az Úrnak. A viszontlátásra! Ezért hálás életem, őt dicsérem.